A rozmaringbokor Dél-Amerikában és a Földközi-tenger térségében őshonos, gyógynövényként és fűszernövényként már évszázadok óta alkalmazzák különböző egészségügyi célokra. Emellett sokan nagyon szeretik a rozmaring teát, ami nem csak hogy finom, de rendkívül egészséges is. Videónkban most a rozmaring 5 jótékony tulajdonsága kerül bemutatásra, azonban a részletek megosztása előtt kérlek iratkozz fel csatornánkra, és lájkold ezt a videónkat. Gazdag jótékony vegyületekben. Az antioxidánsok olyan vegyületek, amelyek segítenek megvédeni a szervezetet az oxidatív károsodástól és gyulladásoktól. Az oxidatív károsodás többek között olyan krónikus betegségekhez vezethet, mint a rák, a különféle szívbetegségek vagy a 2-es típusú cukorbetegség. Az antioxidánsok sokféle növényi élelmiszerben, például gyümölcsökben, zöldségekben és gyógynövényekben is megtalálhatók. A rozmaring tea amellett, hogy antioxidánsokat tartalmaz, olyan vegyületeket is hordoz magában, amelyek gyulladáscsökkentő és antimikrobiális tulajdonságokkal rendelkeznek. Antioxidáns képessége miatt a rozmarinsavat előszeretettel használják természetes tartósítószerként a romlandó élelmiszerek eltarthatóságánál, sőt, antimikrobiális tulajdonságai miatt a rozmaring tea fogyasztása segíthet a fertőzések leküzdésében is. Nem utolsó sorban a rozmaring leveleket a hagyományos gyógyászatban antibakteriális és sebgyógyító tulajdonságaik miatt alkalmazzák rendszeresen. A rozmaring jótékony hatását már néhány rendelkezésre álló kutatás is megerősítette, ami a rozmarinsav és a karnozinsav rákra gyakorolt hatását vizsgálta. Kiderült, hogy a két sav daganatellenes tulajdonságokkal rendelkezik, és akár le is lassíthatja a leukémia, a mellrák és a prostatarák sejtek növekedését. Még további vizsgálatokra lesz szükség a rákkutatás területén, azonban ahhoz kétség sem fér, hogy a rozmaring valóban gazdag jótékony növényi vegyületekben. Segíthet csökkenteni a vércukorszintet. Megfelelő kezelés nélkül a magas vércukorszint károsíthatja a szemet, a szívet, a vesét és az idegrendszert, ezért fontos, hogy a cukorbetegek megfelelően kezeljék vércukorszintjüket. Kutatások során kiderült, hogy a rozmaring teában lévő vegyületek csökkenthetik a vércukorszintet, ami arra utal, hogy a rozmaring potenciálisan alkalmazható a cukorbetegek magas vércukorszintjének kezelésére. A rozmaringgal kapcsolatos kémcsövekben végzett vizsgálatok pedig azt mutatják, hogy a karnozinsav és a rozmarinsav inzulinszerű hatással van a vércukorszintre. Továbbá azt is megfigyelték, hogy ezek a vegyületek fokozhatják a glükóz felszívódását az izomsejtekbe, csökkentve a vércukorszintet. Röviden, a rozmaring tea rendszeres fogyasztása csökkentheti, vagy akár mérsékelheti a cukorbetegség által okozott tünetek hatását. Javítja a memóriát és a közérzetet. Számos bizonyíték utal arra, hogy a rozmaring teában lévő vegyületek fogyasztása és belégzése javíthatja a hangulatot és a memóriát. Egy tanulmány bebizonyította, hogy napi 2500 mg rozmaring szájon át történő bevétele egy hónapon keresztül jelentősen csökkentette a megfigyelésben résztvevők szorongási szintjét, valamint javította a memóriát és az alvásaik minőségét. Valójában maga a rozmaring illata is jótékony hatással lehet a szervezetünkre. Egy 20 egészséges fiatal felnőtt bevonásával végzett vizsgálat azt figyelte meg, hogy a rozmaring aroma 10 percen át történő belégzése javította a szellemi tesztek előtti koncentrációt, hangulatot és fokozta a teljesítményt. A kutatásban résztvevők aktivitási szintje, vérnyomása, púzusa és légzési frekvenciája nőtt az olaj belégzése után. A kutatók úgy gondolják, hogy a rozmarin kivonat úgy javítja a hangulatot, hogy elősegíti a bélbaktériumok egészséges egyensúlyát és csökkenti a gyulladást a hipokampuszban, ami az agy érzelmekkel, tanulással és emlékekkel kapcsolatos része. Támogathatja az agy egészségét. A rozmaring akár az agysejtek pusztulását is megakadályozhatja. Ezt az állítást már néhány rendelkezésre álló kémcsöves vizsgálat és állatokon végzett megfigyelés is megerősíti. Ezek a kísérletek azt sugallják, hogy a rozmaring még az agykárosodáshoz vezető állapotok, például a stroke utáni felépülést is elősegítheti. Emellett több vizsgálat is azt találta, hogy a rozmaring megakadályozhatja az agy öregedésének negatív hatásait, de akár védő hatással is rendelkezhet az olyan neurodegeneratív betegségek ellen, mint az Alzheimer-kór. Tehát, ha szeretnéd megőrizni agyad egészségét, akkor mindenképpen jó ötlet lehet elfogyasztanod minden nap egy-egy csésze rozmaring teát. Megőrzi a szem és a látás egészségét. Habár a kutatások még igen limitáltak ebben a témában, mégis számos bizonyíték utal arra,
hogy a rozmarin teában lévő bizonyos vegyületek jótékony hatással lehetnek a szemünkre. Állatkísérletek során kiderült, hogy a rozmarin kivonat szájon át történő alkalmazása lelassíthatja az életkorral összefüggő szembetegségek progresszióját. Más állatkísérletek pedig azt találták, hogy a rozmarinban lévő rozmarinsav késleltetheti a szürkehályok kialakulását, illetve annak súlyosságát. Fontos azonban megjegyeznünk, hogy a rozmaring és a szem egészségével kapcsolatos legtöbb tanulmány koncentrált kivonatokat használt. Emiatt nehéz meghatározni azt pontosan, hogy maga a rozmaring tea milyen hatást fejthet ki a szemünk egészségére. Összegzésként elmondható, hogy a rozmaring fogyasztása számos jótékony hatást biztosíthat szervezetünk számára. A tea elfogyasztása javíthatja többek között az általános közérzetet, valamint az agyunk és a szemünk egészségét is. Emellett segíthet megelőzni az oxidatív károsodást, amely hosszú távon számos krónikus betegséghez vezethet. Te szoktál rendszeresen rozmarin teát fogyasztani? Válaszodat írd le kommentbe, és ha tetszett a videónk, akkor ne felejts el lájkolni minket, iratkozz fel csatornánkra, és találkozunk a jövő héten is.